Meglehetősen korán, már február 9-én elkezdődik a Nyíregyháza Spartakusz számára a tavaszi szezon. A szokásos rajtelőtti sajtótájékoztatón a klub új szerzeményei mutatkoztak be, Mátyus János vezetőedző pedig a 12 napos törökországi edzőtáborban szerzett tapasztalatait osztotta meg az érdeklődőkkel. Felemások az érzéseim a táborra kapcsolatban is, hiszen egyrészt volt 4 kimondottan jól sikerült mérkőzésünk, amelyek közül az első, illetve az utolsó kimondottan értékmérő volt. Az első meccsen kazak első osztályú csapattal találkoztunk, utolsó meccsen pedig egy bolgár első osztályú csapatot győztünk le 2-0-ra. Közte volt 2 alacsonyabb osztályú német csapat ellen találkozunk, egyik X lett, másokon pedig nyertünk 6-0-ra. Tehát a mérkőzéseink kimondottan jól sikerültek, jó ellenfelek ellen, jó pályán játszottunk, nagy elemű meccseket, ilyen szempontból a tábor elérte a célját. Ami a fenntartásom az az, hogy ugye annyira kevesen voltunk, hogy gyakorlatilag a meccsek kivételével túlságosan nagy érdemű munkát nem tudtunk végezni, hiszen 13 egészséges játékos volt kint, és azért ilyen alacsony létszám mellett nehéz minőségi munkát elvégezni. A 3 új játékos egyike, a 28 éves Harsányi Zoltán korábban légiósként szerepelt Angliában és Iránban, most pedig a Mezőköves mezét cserélte Aszparijéra. Megmondom őszintén, hogy a Mezőkövesdi legutóbbi fél évenben volt egy kis törés, úgyhogy ez nagyon jó lehetőség arra, hogy játszak, és tényleg minden azon leszek, hogy magamat is visszahozzam arra a szintre, amire tudom, hogy képes vagyok, valamint a klubot is segítsem úgy, hogy minél többet lépjünk fölfelé. A Nyíregyháza Spartakusz kedden 18 órai kezdettel a Magyar Kupa negyeddöntőjének első mérkőzésén a Debrecent fogadja a Városi Stadionban. A bajnokság nyitófordulójában vasárnap a DVSC Deac otthonában lép pályára Mátyus János együttese.